Arisnak hívnak, 7 éves vagyok, Assában születtem, Németországban lakom, és az én történetem. Iskolába járok. Utána barátaimmal szoktam játszani, vagy biciklizni. Járok focizni, és az nagyon élvezem. Mikor otthon vagyok, szeretek rajzolni, meg festeni. Egy nap az anyukám a kompjúter előtt ült és sírt. Látom, hogy gyerekekről volt szó. Azt hiszem, hogy ők betegek voltak, vagy ilyesmi. És azt válaszoltam, van egy ötletem. Az a nap megváltoztatta az életüket. Az én projektemben meg fogom mutatni az egész világnak, hogy semmi sem lehetetlen. Együtt meg tudjuk csinálni. Mi vagyunk a jövő, és tudunk rajta változtatni. Aris vagyok, és az én történetem.